Kaszás Péter stúdiója a magyar könnyűzenei élet egyik legfontosabb munkahelye. Jimmy itt kezdte a pályafutását, és nagyon sok dalát itt vették fel. Ez körülbelül 87 tájékán lehetett, a Novai Gáborral vártuk, előkészítettük a felvételeket. Ki hozta ide? Hogy merült föl, hogy itt énekelni fog? Novai Gábor hozta ide egyébként. És Horváth Attila, aki írta annak a dalnak a szövegét. Ez a Ugye nem adott fel című szám volt, amit először fölvettünk. Ez volt az első felvétele. És hát ugye döbbenet kísérte az első taktusokat, mert olyan hangja volt, ugye soha nem hallottuk, én sem nem is hallottam róla, hogy egyáltalán létezik Zambó Jimmy. Hát így kezdődött el ez a dolog. Kiszaladtam az utcára, fölhívtam a Sanyit, neki volt már telefonja, és hát mondtam, hogy egy őrült hangot sikerült itt felfedezni, és akkor a Sanyi azt hiszem vagy másnap, vagy harmadnap kijött, és megmutattam a felvételeket. Hát ez a kezdet. És akkor igaz, hogy maga itt körbeszalagdálta az udvart? Hát igen. Egy biztos, hogy ilyen hang nem volt, és nem is valószínű, hogy lesz ebbe az évszázadban, talán az évezredben. Eszméletvesztés volt. Ekkor olyan hatással volt rám, amit elmondani nem lehet. Na most igaz ez a futkározás, vagy nem igaz? Természetesen igaz. igaz. Abban az időben az volt a divat, hogy egy hangszóróra, egy hangfalra rátettek egy nyenyerét, egy zongorát, és így járták a kultúrházakat az emberek. Kivétel nélkül szinte mindenki. Én azt mondtam, hogy ilyen dologba nem megyek bele. Míg abba sem megyek bele, hogy őt egy trió kísérje, vagy egy kis berendezés, mert akkor egy mikrobuszba elférünk összesen és megyünk. Nem. Csak kizárólag nagy zenekar, hatalmas nagy hangberendezéssel. Nem azért, mert meg akartuk ölni a közönséget a hang erővel, nem. A hang minőséggel. Mi megtiszteltük a közönséget azzal, hogyha ők eljöttek, akkor mi tökéleteset nyújtsunk. Tökéletes hangminőséget, fényt, mindent. Csináltattam körfüggönyt, csillagokat rá, Jimmy feliratot rá. És hányan voltak az első koncerten? Sajnos 40-en. Ez a furcsa hangulat, mint az ártok rátapad, megint megöli színeim. Megint volt egy fordulat, megint néma vagy, és megint keserű a szívedig. És én félek, feladott, ha végleg hogy nincs már feladatod, és nincs már helyed, mindaz, amihez értesz, néhány ilyen bitter nélküli dal. Ezt tudod, ez az, ami van. Ne add el, mindig újra kezd újra, legalább egy képzelt valakiért. Meg mégis tudom, ez csak hangulat, én csak volt egy fordulat. Kicsit fáradt, kicsit keserű, de a régi vagy. Ne beszélj most arról, hogy ki miért nem figyel. Játsz magadnak, és nekem még a rossz kedvünk nem múlik el. De játsz,
igen, és játszd azt, amiben hittél, ami kényszerű. Hogy szólj, hogy magad megmutasd, mondd tovább, ahogy érzed, miattunk és mellettünk, a kedvünkért és helyettünk, a maradék hitünkért. Tudom, szélmalomhoz, tudom, néha robbansz, néha düh, néha fáj. Valamit átod, valahogy megfogad, de miért hallgatnál? Megbékülsz, tudom, ma se halványak, ott a hangokat a jel. Soha nem késő,